Bírok? Találod, nyilvánvaló találod. Ha nem, visszajöttél, jó, tovább! Megint találtam. Jó, elismerem. Ami fiú, milyen? Hidd el is meg, amelyet a kendőm törőd meg az arcodat. A győzelmed részik a királynak. Gertrud, ne jár. Nehéz uram, ha megengeded. Gyere az arcodat megdörülni. Felség, most eltalálom. Nem hiszem. Harmadik sor, te látni. Ne játsz, vívjál teljes erődből, légy szíves. Úgy kezelsz, mint egy puha kisfiú. Azt mondod. Na gyere. Semmi, egyiknél sem. Most. Állj, nézzék a királynét! Fél mindkét oldalon, jó vagy fenség? Jól van, Laertes úr. Magamnak ástam ezt a vermet hozni. Az árulóból így lesz áldozat. Hogy van a királyné? Csak elállítad, érted? Nem, az ital, ha meg. Megmérgez. Árulás. Nyomozzák ki! Nem kell, mert meghalsz te is. Nincs gyógyszer, még meggyógyítana, nincs már benned fél órányi élet sem.